Sziasztok! Ezt a cuki nyuszi kosarat fogjuk elkészíteni ebben a videóban. Nem túl nagy a kosárkának a mérete, 13 cm széles és 13 cm magas, legalábbis ebből a fonalból nekem ekkora lett. Ez 5 millis fonalból készült, a színösszállítás, amit most használni fogok, fehér lesz. Itt ez a rész, ami most a sötétebb bézs szín, illetve magának a nyuszinak a feje, meg a füle, az 3 millis fonalból fog készülni. Itt 5 milliset használtam, de most úgy fogom készíteni, hogy 2-3 millis fonalat fogok összefogni ezen a részen, ahol az arca van, és itt a fülénél csak egy szálat fogok használni. Azért fogom most ezt így csinálni, hogy ne kelljen hozzá annyira sok vonalat vásárolnotok, tehát akkor így elég 5 millisből venni a kosárnak a színét, a nyuszinak a testének pedig 3 millis fonal kell, illetve hát ha ezt más színűre szeretnétek, mint olyan nekem is mondjuk rózsaszínre, akkor még abból kell vásárolni hozzá. Egyébként elég kevés a fonaligénye, tehát több kosárka is kijön egy gombolyak fonalból, illetve hát most így nézzük, akkor 3 gombolyak kell hozzá, hogyha nincsen maradékotok. Úgyhogy abból meg biztos kijön 2-3 kosárka minimum. Amit még használok hozzá, az ez a biztonsági szám. Ennek a mérete 16 mm átmérőjű. A nóziához, a szeméhez, szemöldökéhez pedig Alize Cotton Gold vonalat használtam, de lehet kattániát vagy bármilyen más vékony pamut vonalat használni hozzá. Itt a szeme alján a fehér is ezzel van készítve. Akkor ennyit a fonalakról, és most még a tű, amit használni fogok, az 9 mm-es, majd itt a füléhez majd egy kisebb tűt fogok használni, de magához a kosárhoz a 9 milliset, úgyhogy vágjunk is bele. Az aljához egy 4 soros körlapot fogok használni. Ugyanúgy készítem, ahogy szoktuk, 6 rövid pálca, aztán 6 szaporítás, aztán a következő sorba egy sima, egy szaporítás körben, ami már 18 pálca, és az utolsó körben pedig 2 sima, egy szaporítás, összesen 24 pálca. Hogyha tudjátok, hogy kell, akkor készítsétek el nyugodtan, és utána majd amikor már az oldala következik, elég akkor becsatlakoznotok a videóba, de most én meghorgolom azoknak a kedvéért, akik nem tudják még, hogy ezt hogy kell csinálni. Jó, egy varázskörrel kezdem. Tehát ez az 5 millis fonal, amit használni fogok. Varázskör. A kezdő pálcám, itt lehet egy nagyobb tűt is használni, igyekszem minél lazábbra készíteni a kezdő pálcákat, hogy aztán majd könnyű legyen beleorgolni. Tehát most már van 1-2 pálcám, 3, 4, 5, és 6 rövid pálca, amivel kezdek, összehúzom a varázskört. Nem húzom meg nagyon, hogy ne húzzam be ezt a kezdő pálcát, mert itt akkor könnyű összehúzni ezzel a szállal, csak úgy annyira húzom meg, hogy éppen összezáródjon a köröm.
Aztán az első két pálca között hátulról előre bedugom a horgolótűt, és áthúzom ezt a hosszúra nyújtott hurkot hátrafele. Így. És most itt egy picikét megigazítom, hogy ebbe a legelső kezdőpálcába bele tudjak horgolni. Ide fogom beledugni a horgolótűt, hogyha nagyon nehezen megy be, akkor lehet erre egy kisebb tűt használni, hiszen most eléggé szűkös ez a rész. Itt a kezdőszálat ide fogom hajtani, hogy aztán majd később ne látszódjon, hogy ott volt egy szál. Jó, most ezt áthúzom, és az előző hurkot felakasztom, majd a kettőt együtt összekapcsolom, és most ugyanide kell beszúrnom a horgolótűt, és készítenem még egy pálcát, mert úgy csinálni, hogy ne nagyon takarjam el a kezemmel, és akkor még egyszer ide jön még egy rövid pálca. Ugye mindenhova egy-egy szaporítást használunk, vagy készítünk, ez a szál ez marad itt lógva, mert majd, mikor már körbehorgoltam, egy kicsit ki fog nyílni a közepe, és ezzel még akkor össze tudom húzni. Tehát ide is következik egy szaporítás, búzaszemeket készítünk, hát hogyha ez túl gyors nektek, akkor a búzaszemes körlap horgolásnál meg lehet nézni, majd ide teszek egy linket, egy videót, de más egyéb kör alapú kosaraknál is készítettem, ugye sokszor már ezt a búzaszemes kör alapot, sőt táskáknál is, úgyhogy nyugodtan egy korábbi videót is megnézhettek. Van, amikor ugye ezeket lassabban mutatom, de most igazából nem ez a lényegi része ennek a kosárkának, hanem inkább a fej formájának a kialakítása, illetve a nyuszika fülét meg az arcát, vagy fülének és az arcának a kialakítása a lényeg. Na, végeztem is a 6 darab szaporítással, és ahogy mondtam, a közepe kinyílt, úgyhogy most ezt össze kell húznom. Próbálom erősen meghúzni, amennyire csak tudom. Jó, hát így már jó lesz, szerintem még egy picike nyílás maradt a közepén, de az már elfogadható, úgyhogy így hagyom. És most megint ugyanúgy emelem a sort, az első 2 perc között áthúzom a hurkot hátra, majd egy kicsit itt félrehajtva alábújok, és a huroktól egyel visszafele jobb kéz felől lévő pálcába kezdem búzaszemesen a horgolást, itt is mindig a 2 szál között, és itt is a 2 szál között dugom be a horgolótűt, és most már el fogom ezt a kezdőszálat horgolni, úgyhogy ide tartom, mert később sokkal nehezebb lenne elbújtatni. Jó, egy picikét becsúszott a hurok, de azért még megvan, és ezután szépen összekapcsolom a kettőt, majd ezután következik egy szaporítás a következő pálcába. Ugye nem túlzottan hosszú ennek az alapnak az elkészítése, még ez a sor és a következő van hátra, úgyhogy gyors is ez a kis kosár. Jó, és a következő megint egy sima, majd egy szaporítás, egy sima, egy szaporítás, így követik egymást a pálcák.
ide jön a szaporítás, és akkor ezzel a szabállyal körbehorgolom, és aztán jövök vissza majd a sornak a végén. Jó, itt vagyok a sornak a végén, teljesen elhorgoltam a kezdőszálat, úgyhogy már nem is látszik. Megint az első 2 pálca között bedugom a horgolótűt, és áthúzom a fonalat, majd elkészítem az első búzaszemet. Kicsit nekem nehézkes ez a fonal, egy kicsit merevebb, mint a szokásos. Egyébként Lola fonal, abból az 5 millis változat. Most itt úgy fogom készíteni a szaporításokat, hogy mindig oda csinálok szaporítást, ahol az előző sorba sima pálca volt, tehát ide kapásból kell egy szaporítást készítenem, aztán 2 sima szaporítás, 2 sima szaporítás, így haladok körbe, és az utolsó 2 pálca az 2 sima lesz, úgyhogy most ide jön még egy szaporítás, aztán a 2 sima, szaporítás, majd a 2 sima, és így itt nem búzaszemesen csúszott bele, erre ugye vigyázni kell. Megint 2 sima, és így haladok körbe ezzel a szabállyal, és a sornak a végén jövök vissza. Jó, hát készen is vagyok az alappal, és ezután körbe kell horgolnom a kosarat, csak simán, ugyanúgy, mint az előző soroknál az első 2 pálca között behúzom ezt a hosszúra nyújtott hurkot, majd változás jön, mert ezután ide fogok horgolni ebbe a 2 urokba, így elbújtatom ezt a szálat egy picit a hurokhoz, és áthúzom, aztán felakasztom rá a hátsó hurkot is, és összekapcsolom. Jó, ezután folytatom körbe, itt már ugye egyszerűbb a dolgom, csak ebbe a 2 hurokba horgolok, és ezt az első szálat, ezt külön hagyom. A fehér fonalból összesen 4 pálcát készítek, és már ezt az utolsó áthúzást nem csinálom meg a fehérrel a 4-nél, hanem ahhoz már ezt a dupla szálat fogom használni, amit az elején is mondtam, 3 mm-es zsinórfonalból 2 szálat fogtam össze, és ezzel fogok horgolni itt egy picikét, nem ilyen sokat, olyan 5 cm körül szoktam hagyni itt, hogy elhorgoljam, illetve a fehér szálat is ide kell tartanom, mert azt megvezetem közben, hogy aztán utána majd használhassam, és ne legyenek itt a közepén a kosárnak ilyen fonallebegések. Úgyhogy a következő pálcát már ezzel a bézs színű fonallal készítem, összesen 8 darab rövid pálcát csinálok, és közben igyekszem ügyelni, hogy ezek a szálak ne csavarodjanak, hanem szép egyenesen álljanak. Úgyhogy itt most elég sok mindenre kell figyelnem. Persze használhatok ehhez 5 millis fonalat is, hogyha nektek van itthon pont maradék egyforma színű, igazából a füle miatt jó, hogyha 3 milliset használunk, és úgy voltam vele, hogy akkor már ne kelljen annyi
féle fajta fonalat összevásárolni ehhez a kosárhoz, hogy a füléhez is legyen ebből 3 millis, meg a testéhez is 5 millis, és akkor ezért így meg tudjuk oldani, hogy a testéhez is a 3 milliset használom, vagy hát a fejéhez. Úgyhogy ez már 1, 2, 3, 4 pálca, és még 4-et kell csinálnom. Ez az 5., 6., 7. és a 8. Én úgy csináltam, hogy legombolítottam egy kisebb gombolyagnyi fonalat a nagyobb gombolyagból, és akkor így lett 2 szálam. Az utolsónál ugye már az áthúzást nem kellett volna elkészítenem ezzel a bés színnel, hanem a fehérrel kell már megcsinálni, és utána a fehérrel kell tovább horgolnom, és a bés fonalat fogom vezetni. Egészen ugye idáig kell vezetnem, és aztán újra a bés színűre váltok majd át. Úgyhogy most folytatom tovább a fehérrel, és ezt ide hátulra tartom oda, hogy ne látszódjon a színéről az a plusz szál. Akkor így szépen el tudom rejteni, legalábbis remélhetőleg. Közben azért figyelek, hogy itt ne legyenek itt ilyen fonallebegések, tehát viszonylag szorosan kell, feszesen kell tartani. Jó, és akkor így teljesen elhorgolok a soremelésig. Itt a soremelésnél megint megnézem, hogy elég feszese ez a bézs szál, vagy ez a 2 bézs szál, és itt most úgy csinálom, hogy ezt a felső hurkot fogom csak használni, tehát az alsó az marad, és a 2 között dugom be a horgolótűt, meg ugye itt hátul is fut egy szál, és ott húzom át a fonalat, majd elkészítem a pálcát, ugyanúgy készítem a soremelést is, ahogy eddig. Első 2 pálca között bedugom, áthúzom a hurkot, majd ezt a bézs színű szálat vezetem ugye tovább. Másik oldalról is készítek egy áthúzást, ugye búzaszemesen, egy picikét lehet, hogy zavaró, hogy ott van a bézszál, de muszáj, hogy ott vezessük, mert különben látszani fog nagyon belülről. Jó, és ezután összekapcsolom a 2-t, mert ugye a soremelés ugyanúgy készül, csak közben ez a szál el van bújtatva. Megint elkészítem mind a 4 fehér pálcát, és utána fogok a bézsre átváltani. Itt is még egy utolsó fehér, majd az áthúzást már a bézs színnel készítem. Ennek a fajta módszernek különben a legnehezebb része szerintem az, hogy mindig összekuszálódnak a fonalak. Úgyhogy az egy kicsikét nehezíti a folyamatot. Folytatom tovább, itt megint a 8 rövid pálcát megcsinálom búzaszemesen.
Érdekes módon, de könnyebb. A két 3 millis vonallal könnyebb meghorgolni, mint a sima 5 millissel. És az utolsó pálcánál csak áthúzom, majd a felső hurkot már a fehérrel készítem el. Ezt egy kicsit még meg kell szorítani, hogy egyforma legyen, olyan, mint a többi. Majd folytatom tovább, újra elkészítem. Egyébként még egy sor lesz ilyen. Tehát most megint végighorgolom egészen idáig, átváltok a bészszínre, ugyanígy készítem, mint ahogy itt is, és akkor már a harmadik sor is elkészül az oldalából, és utána majd jövök vissza, és mutatom tovább a mintát. Hát elkészültem a 3 sorral az oldalánál, ugye itt mindig egymás fölé kerültek a fehér, és egymás fölé a 3 sorba a bészszín, de most változtatok ezen, egyel több fehér lesz erről az oldalról is, és a másik oldalról is. És csak most váltok át a bézsre. 6 darab bézs színű pálcát csinálok, búzaszemes rövid pálcát. Itt oldva van a fonalam, úgyhogy ezt is itt eligazítom, és így folytatom tovább a horgolást. Jó, és itt az utolsónál az áthúzás már a fehérrel készül. És ugye innen is egyel több a fehér szín. Itt csak a fonaltoldás miatt vannak ezek a kis szálacskák útba. És akkor folytathatom a fehérrel a horgolást tovább. Körbehorgolom idáig, és jövök vissza. Az 5. sorban járok, és most megint egyel több lesz a fehér búzaszemeknek a száma. És akkor most már csak 4 darab bézszínű búzaszemes rövid pálcát készítek, és aztán a következő sorban már egyáltalán nem lesz bézszínű pálca, ott már csak a fehérrel kell körbehorgolnom. Itt is egyel előbb hagyom abba a pálcákat a bézszínnel, és folytatom a fehérrel. Hát így néz ki az arc rész, vagy a buksi.
és majd ugye ide kerül az orra, meg a két szeme, szemöldöke, amit még fogunk neki csinálni, és aztán a következő sorok, összesen 3 egyszínű fehér sort fogok még készíteni, azt meghorgolom, és amikor készen vagyok, akkor jövök vissza. Meghorgoltam azt a plusz 3 sort is, és most itt a sor végéhez érve le fogok mérni 2 méter fonalat, és ott el fogom vágni a végét. Hát itt a 2 méter fonalnak a vége, és itt elvágom. Jó, ezután áthúzom a fonalszálat. És összekapcsolom a 2 végét a sornak. Áthúzom megint teljesen, picikét összenyomom a végeit, hogy ne legyen ott akkora rés, és aztán vissza. Itt most csak egy szálat használok. Így. És akkor beállítom, hogy nagyjából egyformák legyenek ezek a hurkok. Most még egy díszsorral fogom körbe horgolni itt a tetejét, ez lesz az utolsó sor a kosár alaphoz. Itt figyelek, hogy ne húzzam meg ezt a szálat, és akkor szépen körbe horgolom, csak a hátsó hurkokba horgolva kúszószemeket készítek. Jó, itt volt az első kúszószemem, egy kimarad, és ide készítem az utolsót. Aztán most ezt a sort is összekapcsolom. Az első kúszószemhez bedugom a horgolótűt, és áthúzom a fonalat megint teljesen, és aztán vissza, ugye ahonnan kibújt, ugyanoda kell visszahúzni. Itt most már 2 huroknál dugom be a horgolótűt, és húzom át a fonalat teljesen. Itt is megnézem, hogy egyformák legyenek ezek a kúszószemek a tetején, nagyjából egyenletes legyen a kinézet, és ezután ide bebújtatom a legfelső sornak egy kisebb tűt használok az elbújtatáshoz, ide a legfelső rövid pálca sornak a szárai közé húzom be a fonalat. Egy picit nehéz hozzáférni, mert kicsike a kosár. Meg ugye a búzaszemek azok jó szorosak, szóval picit nehezebb behúzni. Jó, és ezután újra leellenőrzöm, hogy jó-e, és elvágom a fonalat. Így. Tehát készen vagyunk az alappal. Most jönnek a fülek. A fülekhez 2 fonalat fogok használni. Az egyik az egy ilyen lazac színű fonal lesz,
a másik pedig a bézs, amit ugye az arcához is használtam. És először a rózsaszínnel kezdek. Persze csinálhatjátok egy színűből is, tehát nem muszáj ehhez plusz színt használni. A kezdéshez nyolc darab láncszemet készítek. 1, 2, 3. Elég lazára csinálom a láncszemeket. Ne legyen nagyon szoros. 4, 5, 6, 7 és 8. És utána a harmadikba, tehát első, második, harmadikba fogom elkezdeni. Egy ráhajtásos pálcák jönnek 4 darab. Ez az első. Aztán a második. Harmadik. És a negyedik. Ezután egy hamis pálca következik. Ugye annyi a különbség, hogy itt mind a 3 hurkon áthúzom a fonalat, és aztán egy sima rövid pálca jön, és ezután el is vághatom a rózsaszínt. Nem kell neki nagyon hosszú szálat hagyni, majd kihúzom a fonalszálat, ezután megcsomózom a másik oldalon, és ez majd ide be lesz bújtatva hátulra, amikor fölvarrom a füleket, és akkor nem fog látszani ez a plusz szál, vagy plusz 2 szál. Ezután körbe fogom horgolni kúszószemekkel az egész fület. Ide a kezdő csomóhoz fogom bebújtatni a horgolótűt, és így húzom át a fonalat. Itt vigyázok, hogy ne csúszson át teljesen. És aztán körbe horgolom viszonylag lazán, hogy ne húzzam össze ezt a kis fülecskét, szépen kisimuljon. Jó, és körbe horgolom. Azt lehet, hogy nem mondtam még, hogy ehhez a fülhöz 4,5-es horgolótűt használok. Ugye ez egy vékonyabb fonal, 3 millis fonalból csinálom a fülét, és ehhez nekem elegendő ez a méretű tű. Ha szorosan horoltok nagyon, akkor csináljátok nagyobb méretű tűvel, 5-össel, 6-ossal. Kinek mi vált be ehhez a fonalhoz, akkor lehet, hogy egy picikét nagyobb lesz a fülnek a mérete. Jó, és akkor itt végig is horgoltam, összesen 15 darab kúszószem készült. Itt egy picikét ezt hosszabbra hagyom, ezt a fonalszálat, mert ezzel fogom majd a kosárhoz rögzíteni a füleket. Úgyhogy ezt kihúzom, és itt ezt egy picikét rövidebbre vágom, mert ez marad hosszú, és ezeket a rózsaszínt meg a kezdő szálat azt egy olyan 3 centi körüli hosszúságra levágom. Ne zavarjon ott, mert amikor majd felvarrom, akkor ezt ide szépen el tudom bújtatni. Már egyszer meghorgoltam ezt a fülecskét, tehát 2 már van nekem, és a kosárra úgy fogom rögzíteni, hogy itt a legfelső sorba, ahol ugye 4 pálca van, a 2 fül az ide kerül a 2 szélső pálcához, így fogom rátenni. Egy picikét túllóg a kosáron, de szerintem ezért pont olyan nagyon aranyos, hogy egy kicsit a fülecskék magasabbak, és akkor így fogom majd rögzíteni
egy pár helyen, tehát nem annyira sok helyen, ezt így hagyom, hogy egy kicsikét mozogni tudjon, de csak itt ezen a szakaszon fogom rögzíteni, meg a másik felől is így lesz majd. Hát most jön ugye a füleknek a rögzítése. Ide elbújtatom ezt a 3 szálat, és ide helyezem fel a fület a legfelső sornak a szélső pálcájához. A felrögzítést horgolótűvel fogom csinálni, de csinálhatjátok varrótűvel is, tehát hogyha nehéz zsinórfonallal, akkor ezt a szálat is rövidebbre kell vágni, el kell bújtatni, és csak cérnával is oda lehet rögzíteni apró öltésekkel, vagy úgy is lehet, hogy vannak ezek a nagy lyukú tűk, és ugye azzal ezt a vastag fonalat használva ugyanúgy föl lehet rögzíteni. Azért készítem én horgolótűvel, mert nekem valahogy ezek a vastag tűk mindig beakadnak a fonalszálakhoz, és úgy nehéz áthúzkodni. Úgyhogy inkább ezt a megoldást választom. Lehet, hogy ez így kicsit körülményesnek tűnik, de nem annyira nehéz megcsinálni. Úgy húzom át mindig a fonalat, hogy nem itt a közepéhez, hanem az egész úszószemsor alá. És akkor áthúzom. Aztán mindig úgy tartom a fület, hogy hozzáérjen ehhez a bézs részhez, tehát nem maradjon itt egy fehér sáv, mert akkor olyan lesz, mint hogyha lebegne a füle. És akkor most ide fogom vissza bújtatni a következő kúszószemhez, húzom át megint a fonalat. És szerint ez sokkal kevésbé körülményes, ha ugye az embernek a ölébe van a kosár, akkor jobban kézre esik. Jó, és akkor most ugye megint vissza. Ez az igazság, hogy nem kell annyira sok helyen rögzíteni, elég, hogyha mondjuk 2 ilyen kúszószemnél oda van fogva itt meg itt, és akkor utána már át lehet menni a túloldalra. Itt látszik egy picikét, hogy hova varrom oda. Itt pedig visszahúzom. Így. Most átmegyek a túloldalra, tehát áthúzom ezt a szálat itt a pálcáknak a hátsó része alatt. Nem akarom, hogy ott fonallebegés legyen. Most megint igyekszem szépen eligazítani a fület, hogy úgy legyen oda rögzítve, hogy érintkezzen a fejével, és közben szépen is álljon. Jó, és akkor most jön a másik fele, és elég itt lejjebb elkezdeni. Aztán vissza. Itt egy
picit közelebb rakom a tűt, jó, és akkor megint meghúzom. Itt is eligazítom az elejéről, hogy szépen álljon. Aztán újra még egy helyen, itt még egy helyen rögzítem, és kész is van a fülnek a felvarrása. Ez elég masszív ezzel a zsinórfonallal, tehát így biztos, hogy nem fog letépődni, akkor se, hogyha esetleg éri fizikai behatás, mert ez rendesen tartani fogja. Jó, tehát így néz ki a fül fölrögzítve, és utána még a túloldalon el kell bújtatnom ezt a szálat, de először ide még készítek egy csomót, hogy ne tudjon kilazulni. A felvart rész. Majd utána bebújtatom abba azokhoz a pálcákhoz, amik a közelébe vannak, oda bebújtatom. És aztán el is vághatom a fonalnak a végét. Ezzel a módszerrel eléggé stabil a fül, tehát nem nagyon lehet innen letépni, úgyhogy szépen tartja, és másik oldalra is fölvarrom, és utána elkészítjük a pofiát. Ezek 16 mm átmérőjű biztonsági szemek. Itt van a két hátulja is a szemeknek, amivel rögzíteni tudjuk. Na most itt eléggé vaskos ez a horgolt rész, tehát nagyon picike fog a szemeknek a túloldalon kilógni, hogyha nektek nem sikerül rögzíteni ezzel a résszel, akkor ha nem kisgyerekes családhoz szánjátok, bele is lehet ragasztani ezeket a szemecskéket, úgyhogy akkor nem fog, de egyébként így sem esik ki, hogy belenyomom. Tehát lehet úgy is rögzíteni, vagy horgolva is el lehet készíteni a szemeket. Hát terveim szerint lesznek még más húsvéti, ilyen kis figurás kosarak is, és akkor majd fogok horgolt szemet készíteni, amit ehhez a kosárhoz is használhattok, hogyha ez a megoldás nektek nem válik be. Úgy fogom elhelyezni a szemeket, hogy itt 2-t számolok vissza, a másik oldalon is, és közvetlen az első sor tetejéhez teszem be, itt már kitágítottam neki egy lukat, tehát itt a horgolótűvel tudok egy kicsit nagyobb lukat készíteni, és oda betenni ezt a szemet. És aztán a túloldalon, hát nem is tudom, hogy meg tudom egyáltalán mutatni, ott látszik egy kis feketeség, arrafele ott benéztek, ott van a szemnek a túloldala, oda kell benyomnom ugye így
rányomni ezt a hátulját, nem úgy, ahogy szoktuk, hanem pont fordítva, mert máshogy nem is megy rá. Nagyon bent van, mély a kosárka, ahhoz képest, hogy milyen méretű, és ezért nehezen tudom ezt most megmutatni nektek, hogy hogyan illesztem rá, de legyen annyi elég, hogy rányomom. Tehát egy pöcöknyit lehet rajta nyomni, egy kattanásnyit rá lehet nyomni. Ugye, ahogy itt vannak ezek a kis rovátkák, egyen átugrik, kettőn nekem már nem, de lehet, hogyha ti ügyesebbek vagytok, akkor még jobban rá lehet nyomni. Jó, és akkor a másik oldalt is ugyanígy kettőt visszaszámolok, és ide fogom elhelyezni a szemet. Most következik talán a kosár legnehezebb része, hogy elkészítsük szépre az arcát. Ugye ehhez vékony fonalat fogok használni, ez egy Alize Cotton Gold nevű fonal, és abból fekete és fehér színt fogok használni az arcához. Befűztem egy tűbe, és duplán fogom a szálat. Majd jó. Úgyhogy először ide a személyhez fogunk egy ilyen kis ívet húzni, aztán ugye meg kell csinálnunk az orrát, orocskáját, így is, és még lesznek szemöldökei is ezzel a színnel, és fehérrel majd ide a szeme alá készítünk egy-egy szálat, itt ahogyan láthatjátok. Úgyhogy most megpróbálom ugyanígy elkészíteni, ahogyan itt van. Nem kell túl hosszúra húzni, bár ha valaki szeretné, nyugodtan lehet így egy kicsit nagyobb szemeket készíteni, de nekem tetszik ez a pici ívű szem kialakítás is. Úgyhogy én most úgy fogom csinálni. Tehát ide a személyhez átbújtatom a szálat belülről, megpróbálom ezt a részt eltalálni. Látszik, hogyha kibújik a tű, akkor éppen hol vagyunk. Így gondoltam. Behúzom, de persze hagyok egy kis szálatot bent, amihez majd aztán vissza tudok térni, és össze tudom csomózni. Így, és a másik felét azt meg nagyjából ide akarom bebújtatni. Tehát nem egészen a fele az egy picit arrébb lenne, kicsit kevesebb, mint a fele ez a zív. Picit nógatni kell a tűt, hogy átcsusszon. Így, és akkor eligazítom a szálakat. Szép feszesen álljanak, de azért ne csusszanak be a szem alá teljesen. Most az orrával fogom folytatni, hogy itt ne legyen túl nagy szállebegés hátul. Elkészítem az orocskáját, az úgy fog kinézni, hogy ide és ide fogom behúzni a fonalszálat, illetve így lefele is lesz egy vonalka. Itt látszik, hogy nagyjából hogyan. Tehát itt kell kibújnom. Itt ugye lesz némi fonallebegés belülről, de azt gondolom, hogy ez nem akkora nagy részem van, hogy most azért ott bújtatgatni kelljen. Ha szeretnétek, persze meg lehet tenni, de nagyon körülményes hozzáférni, és ezért nem bújtattam el. Jó, a másik felét azt ide,
hát a következő pálcának a közepéhez húzom be. Igyekszem úgy, hogy ezek a vonalszálak szép párhuzamosak legyenek, ne csavarodjanak, amennyire lehet. Így. És most pedig ide egy picikét lejjebb kell majd kibújnom, és akkor úgy még lefele húzni egy szálat. El kell találnom a közepét. Egy picit közelebb szeretném ennél. Ezek a részek nehezebbek, hogy most pontosan hol bújjon ki az a fonal, vagy a tű. Hát itt húzom, és ezt a két szálat még oda bújtatom. Így könnyebb, mint hogyha kapásból ott jött volna ki a fonalszál, meg jobban el lehet igazítani, hogy milyen messzire legyen, hogy ilyen kicsit lapos V betű legyen ott a nóziánál. Jó, és akkor még ide egy rövidke szálat, csak ide középre bedugom a horgolótűt. Hát ez egy olyan, szerintem 7-8 milli, ami távolságra van ott, ahol az előbb kibújtam, ahhoz képest, tehát nem egy hosszú szakasz. Végül is a pálcáknak az aljával van nagyjából egy vonalba, ez a kezdő B sornak az aljával. Jó, hát itt egy picit megcsavarodott a szálam, azt megpróbálom eligazítani, és akkor kész van a nózia is. Szerintem cuki lett, hasonló, mint a másiknak. Jó, és akkor most megyek a következő személyhez. Itt hátul ugye innen kell, körülbelül innen kell, hogy kibújjak, és aztán a túloldalt meg nagyjából ott vissza. Úgyhogy most megpróbálom azt eltalálni. Azt is nézem közben, hogy a másikkal nagyjából egy vonalba legyen ez a szál. Így. Jó, és akkor itt is a túloldalt, ugye, ahol itt kibújtam, nagyjából azzal egy vonalba itt ilyen tájt kell, hogy visszafele elbújtassam a szálat, vagy behúzzam a szálat a kosár belsejébe. És akkor most megint, most egy picikét itt meg van csavarodva, igyekszem egyenesen tartani. Egyik szál egy kicsikét lazább, mint a másik, de meg vannak csavarodva, úgyhogy így tudom aztán meghúzni azt, amelyik laza. Úgyhogy egyesével próbálgatom, hogy melyik húzza be. Így most már jó lesz. Jó, tehát itt vannak a szemecskék is, kész vannak, még ugye alulra a fehér szál hiányzik. Azzal lehet vitatkozni, hogy melyiket kell előbb készíteni, a fehéret vagy a feketét, de szerintem mindegy. Így kibújtam, és akkor ugye itt volt az előbb, most nem a szálnak a közepénél, hanem inkább a két szál között dugom be a fonalat, szerintem úgy jobb lesz. Jó, és akkor nagyjából ide
helyezem el a szemöldökét, és a másik oldalra is készítek egyet. Itt már ugye magasabban vagyunk, tehát itt már meg lehet próbálni behúzni a fonalszálat. Itt is ugye próbálom szimmetrikusra készíteni, tehát figyelni, hogy ott hogy is volt a túloldalon, abba a magasságba és olyan távolságba a szemtől. És a másik oldalt pedig nagyjából ide fogom bebújtatni. Itt tehát készen van a két szemöldök is. Most vissza megyek ide a kezdőszálhoz. Kifordítom egy kicsit, most már ezt a tűt ki lehet húzni, mert nehogy megszúrjuk magunkat vele, és egy picit kinyomom a kosárnak ezt a részét. És akkor így a fonalszálat odáig el tudom bújtatni már, és akkor össze tudom csomózni a két végét. Így. Itt pedig megcsomózom, majd elbújtatom a fonalszálakat, hogy ne lebegjenek ott mindenfele. Így, és azután elvágom. Egyébként ahány nyuszi, annyiféle pofika sikeredik nekem, szóval nem nagyon szokott egyforma lenni. Ahogyan mindig egy picikét más arcot vágnak, attól függően, hogy ugye hogy sikerül ezeket a szálakat elbújtatni. Most jön még a fehér fonallal egy ugyanilyen nehézségű akció. De most már csak a szemek alját fogjuk elkészíteni, úgyhogy ez most már nem hosszú folyamat. Ezt kívülről, mivel fehér amúgy is a kosaram, kívülről fogom bújtatni, így talán könnyebb lesz. Itt a feketének a sarkánál. Bújok ki, és akkor így
készítem el a szemnek az alsó részét, itt pedig be. Vissza bebújtatom a kezdőszálhoz, vagy hát a szálnak a végéhez pontosabban. Így, és utána ezt is elvágom, összecsomózom és elbújtatom. A másik felől is elkészítem ugyanezt, és akkor jövök vissza, és megmutatom a végeredményt. Hát készen vagyok a nyuszika kosárral, ugye már 2 is van belőle, nagyon kis cukik lettek, egyébként ugye már mondtam a videó elején, hogy 13 cm 13 centis a mérete körülbelül, legalábbis nekem horgolótű tartónak például tökéletesen működik, de ceruzatartónak vagy bármilyen apróbb dolgoknak megfelelő lehet, úgyhogy nagyon kis aranyos szerintem a pofikája. Fogok még készíteni más ilyen állatkás kosarat is a húsvét témájában, de a következő videónknak a témája a téglalap alapú jázmin kosár lesz. Érdekes módon már nagyon sok jázminmintás kosarat, vagy bármi mást is, mindenféle jázminmintás dolgot készítettem, de téglalap alapú kosarat még sosem, úgyhogy ez egy új minta lesz, és az alja is jázminmintás, tehát végül is az egész kosár kivéve a tetején van egy díszsor, ami nem jázminminta, de azt leszámítva az egész az, úgyhogy a következő videó témája ez lesz, és aztán utána pedig folytatjuk tovább a húsvéti témakört, úgyhogy várlak titeket akkor is. Sziasztok!